szeretetet, hozzá a sütés lengyel szellőt, virágokat, bárány felhőt, hozzá a vidám madárfüttyöt, csemegélyek sok gyümölcsöt. Itt vagyok, eljöttem, mert hívtatok, egész télen hó alatt álmodtam az álmomat. Itt vagyok, napsugárban csillanom, kezemben szálltál, virágomnak adom a hüvet. Nem fúj már és nem havasz, itt van a tavasz, csip-csirip, kikelet, kivirít. Azt mondják a cínegék, itt a tavasz nyitnikét, kék ibolya gyöngyvirág, csupa öröm a virág. Sándor József Benedek, hozza már a meleget, mit házakon hártisák, jönnek hegyen völgyön át. Elő Sándor billeg hallak, a nyomában József kaptak, hátul szuszó Benedek, cipelik a meleget. Sándor viszi a mezőre, József viszi az erdőbe, a megmaradt meleget, tóba szórja Benedek. Jó reggelt, nap, mi hegyek, aludtunk egy éven át. Így köszönjük a kigújó hóvirágok ibolyát. Jó reggelt, szél, fellegek, jó reggelt, te szép világ. Bólogat a kék ibolyát, nevetnél a hóvirág. Jó reggelt, fa, kis bogár, mikor hagyt ügyet az ág? Mikor lesz az ágon levél, levelek közt száz virág? Jó reggelt, virágszedőn, örülök, hogy minket lát. Jó a tavasz, hirdetik a hóvirágok ibolyát. A napocska bontogat a fésülgent a sugárhaját, csak hogy sehol se lehet tükröt, hogy megnézhesse benne magát. Minden tavat, minden kócsát, zöldet, szürke, páncél fedett. No, gondolta a napocska, eltűntetem én a jegyet. Kapta magát, s a két égen egyre feljebb hágott. Melegével simogatta, dédelgette a világot. Zsugorodni kezdett a jég, elsolgott egy-kettőre, s a napocska mosolyogva nézhetett a víztükörbe. Úra Ferenc, a három pillangó. Volt egyszer három pillangó. Egy sárga, egy piros, meg egy fehér. Vígan játszanoztak a verőfényes mezőn. Virágról virágra szádostak, táncoltak, feltestek jó kedvükbe. De hirtelen bevonult az ég, közeledett a vihar. Te tűnjük haza, minél gyorsabban. Épp jókor értek haza, mert az ápon már megerett, és egyre vizesebb lett a szárnyuk. De a házajtaját nem tudták kinyitni, és az eső mind sűrű, mind jobban, s jobban szakadt. Szakadó esőbe elmerkedtek a tulipához, és könyörögni kezdtek neki. Kis tulip, nyisd ki a fejed, hadd húzódjunk meg az eső elől. A sárgából tilosnak kinyitott, de a fehéret nem. Ha a fehér testvérkéket nem bocsátod be, mi is kint maradunk. A tulipán csak ingatta a fejét, és kejét nem nyitotta ki. Házba elvetődtek a Liliumot, és szépen kérdelni kezdték. Kis Lili, nyisd ki a fejed, hadd húzódjunk meg az eső elől. Megérett örömözlek magadok, de a sárját és a pirosat nem. Ha a testvérkémet nem fogadod, én is kimeredok, mindenben fogsz, ennyit nincsen már, ha jut egy már. Jóan vetődtek hárman csúron vizesen a szakadó esőbe, csendetten gondoltak fűszára, s egy-egy nap alatt húzták meg magukat, de a szél oda is besöltött, s becsapott az eső. Sűs felna, szárogasd meg szárnyamat, nyisd ki a világokat. Nap meghallotta a sűrű felhőt, fölül a pillangó testek kökélését, s
annyira megélekülött, hogy a felhőket előzte, elekvényt árasztott a mezőre, és a villangó szárnyát egy kettőre megszállította, és a három villangó újra táncolt rendesen még, amíg csak le nem állított a nap. Szépen hozzászálltak, kisárkokat kinyitották, befeküdtek, és elaludtak.